Üdvözlök mindenkit a Budai Várból, a mai napon megnézzük, hogyan állnak a II. Világháborús sebek és az azt követő évtizedek alatt okozott károk helyreállításával. Itt vagyok a Szent Háromság téren, hát itt már semmilyen építkezés nem zajlik, hát tavaly itt dolgoztak, de most már elkészült a Pallas Athéné konferenciaközpont és itt a pénzügyminisztérium épülete is, ahova ugyebár a belügyminisztérium költözött. Tehát olyan gyönyörű, hogy nem tudtam kihagyni, de most már megyek a dísztérre és nézünk folyamatban lévő építkezéseket. Ha pedig még nem vagy feliratkozva a csatornámra és érdekelnek építkezések Magyarországról, de legfőképp Budapestről, akkor kérlek, iratkozz fel. Ha pedig egyéb módon támogatnál, azt is megteheted, linkek a leírásban. Köszönöm. Íme a dísztér, ami már kezd igazán díszessé válni. A bal oldalon a nemrég elkészült Vöröskereszt székház épületét láthatjátok, ami úgy tudom, hogy irodaházként működik jelenleg a minisztérium számára. Szemben pedig a Honvéd főparancsnokság épülete, amitnek csak a földszintje volt meg, és az összes többi része hiányzott. Most viszont már egész szépen visszaépítették, elkészült a gyönyörű kupola, bár ezzel elég lassan haladnak, de azért most is dolgoznak rajta, látszik, és a tető is már úgy félig megvan. Ide egyébként a Hadtörténeti Múzeum fog beköltözni, és mutatom a látványtervet is az épületről. Hát szinte pontosan olyan lesz, mint a II. Világháború előtt. Folyamatban van az épület szigetelése, még ha lassan is, de biztosan haladnak vele, és egy helyen már a homlokzati elemeket is észre lehet venni az épületen, mutatom ezt közelebbről is. Ha pedig minden a tervek szerint halad, akkor a jövő év folyamán át fogják adni ezt az épületet, ahogy majd a József főhercegi palotát, és hamarosan azt is megnézzük, csak még egy pillantás a Vöröskereszt székház épületére. Íme a Honvéd főparancsnokság hátulja, ami tulajdonképpen a Honvédelmi Minisztérium volt, és ezt építik vissza. Itt pedig a József főhercegi palotát láthatjátok, hogy már igazán szépen kezd alakot ölteni, hát már szerkezetkész az épület, már a tető is megvan a csúcsdíszekkel együtt. Nézzétek meg, már itt is ez a gyönyörű kapu kezd kialakulni, egy gyönyörű kert lesz hozzá, berakom a látványtervet is. És az Alkotmánybíróság fog ide költözni, ha minden igaz, és a jövő év folyamán ez is el fog készülni. Karmelita kolostor, és mellette pedig a Honvéd főparancsnokság, illetve a Honvédelmi Minisztérium épület együttese épül vissza, bár ez egyébként nem teljes méretében. És mint mondtam, a Hadtörténeti Múzeum fog ide kerülni. És akkor térjünk vissza a József főhercegi palotára, ami igazán csodálatos lesz, és már helyenként kerülnek fel rá a díszítő elemek is, a faragott mészkövek, úgyhogy a homlokzati elemek is kezdenek megjelenni. Majd erről mutatok is egy-két közelibb felvételt. Úgyhogy, mint mondtam, a jövő év folyamán ez is át lesz adva minden. Tervek szerint alakul, de úgy tűnik, hogy jól haladnak vele. Hát ugye ez volt az az épület, ami nem sérült meg annyira súlyosan a világháború során, de 1967-ben egy oktatófilm során felgyújtották, majd 68-ban teljesen le is bontották az épületet. De szerencsére most visszakapjuk. És itt az építkezések közt itt van ugyebár a Szent György tér, ami szintén meg fog újulni. Valószínűleg akkor fognak majd belekezdeni, hogyha itt ez a két épület elkészül, tehát majd a jövő év folyamán. Addig itt ez az ideiglenes járda van, bár ezt is elég szépen megcsináltak ahhoz képest, hogy ideiglenes. Szóval a Szent György teret teljesen át fogják alakítani, és a tér központi eleme a Szabadság oszlopa lesz, hát tulajdonképpen ez egy nagy szobor lesz, de itt lesz majd, és aköré fog épülni az egész tér. Ezt még 1848-ban Marco Casagrande tervezte, olasz szobrász itt a hősök emlékére, de hát ez sosem valósult meg, most viszont úgy tűnik, hogy több mint 170 év után meg fog valósulni. Egyébként Marco Casagrandének több helyen is vannak szobrai, amik láthatóak Magyarországon is, például az Egri és az Esztergomi bazilikát is díszítik az ő csodálatos munkái.
Íme a budavári palota A-szárnya. Ezt az épületet teljesen elbontották tavaly, de mint láthatjátok, itt nagyon gyorsan mennek a munkálatok, hiszen már így állnak, nagyon jól halad az építkezés. És igazán varázslatos lesz, ezt sem láthattuk már így a második világháború óta. Az épület tényleg súlyosan megsérült, de itt láthatjátok, ilyen csodálatos lesz, nem is kell beraknom a látványtervet, mert itt van. Illetve itt van még egy. Szóval az épület tényleg súlyosan megsérült a második világháborúban, és utána sajnos úgy lett visszaépítve, hogy hát erősen leegyszerűsítették. Innen is vetünk egy pillantást a József főhercegi palotára, és majd természetesen most is le fogok menni ide balra, a nyugati kertekhez, megnéztük a nyugati támfalat, az Ybl támfalat, illetve az új garást is. És ott pedig a budavári palota A-szárnya, mindjárt oda vissza fogok menni, hiszen gyönyörű terek is visszaépülnek, arról is vannak ott látványtervek, és majd természetesen azok is látogathatóak lesznek. De előtte vessünk egy pillantást a csodálatos Csikós udvarra, a visszaépített lovardával és a főőrséggel. Tehát visszatértem a budavári palotához, és az A-szárnyat nagyon szépen építik vissza. Ezt azért kellett egyébként elbontani, de már elmondtam többször is, mert a második világháború után nem csak hogy kívülről másképp nézett ki az épület, de belülről is. Belülről annyira, hogy a falak is teljesen máshol voltak, úgyhogy ez volt a legegyszerűbb megoldás, hogy teljesen újjá kell építeni, mert teljesen máshol voltak a falak is a legtöbb helyen. És akkor, amiről beszéltem, még a gyönyörű bálterem és a büfégaléria, nézzétek csak meg, ezek is látogathatóak lesznek, mint a már elkészült és szintén csodálatos Szent István terem. Átjöttem a palota túloldalára, ide a Szavoyai teraszra is, hiszen elkészült a keleti felvezető út, és innen gyönyörű kilátás nyílik egyébként is Pestre, úgyhogy azt is érdemes megcsodálni. De ez az aszfalt réteg, amit itt láttok, ez csak ideiglenes, ez is egyébként sokkal jobb, mint amilyen állapotban korábban volt itt az út, de majd később szép kőburkolatot fog kapni, ha minden igaz, amint elkészülnek majd itt a munkálatok. De hát addig most ez az aszfalt burkolat marad, hiszen itt jár egy csomó teherautó. Most pedig megyek az utolsó állomásra, és megtekintjük a nyugati támfalat, illetve az Ybl támfalat. Na nézzétek, mit látok, itt a B épületet is helyenként már megbontották, ott, meg ott is, úgyhogy hamarosan szerintem itt is komolyabb munkálatok fognak kezdődni. Itt vagyok már a nyugati oldalon, innen is láthatjátok a József főhercegi palotát, alatta pedig a nyugati támfal, illetve itt ez a gyönyörű Ybl támfal, ez is szintén a második világháborúban veszett el, most viszont ezt is visszakaptuk. Hát még dolgoznak rajta, nincs kész teljesen, de már így is nagyon szép, ugye, látjátok, gyönyörű. És alatta pedig a harmadik várgarázs készül. És mellette majd itt lesznek a lépcső mellett a nyugati kertek, ide majd ültetnek fákat is, és itt lesz egy szép park. Fölötte pedig a fehérvári rondella készül, ezt most nem néztem meg közelebbről, de azt is teljesen újjá kellett építeni, mert olyan rossz állapotban volt. Az áprilisi videómban mutattam. Egyébként ezeken felül még a déli várfalakon is zajlanak a munkálatok. És ezzel most búcsúzok, ha tetszett a videó, akkor kérlek nyomjatok egy lájkot. Köszönöm. Sziasztok!